Hunyadi, a kormányzó. Ulászló halálával ismét borzalmasra fordult az ország helyzete. Kitört a pártoskodás. 5. László gyámja, 3. Frigyes a nyugati végeket kezdte prédálni, Giskra, huszita vezér a felvidéken terjeszkedett, a cilleiek pedig Szlavóniában. A rendek végül megállapodtak, hogy elismerik királyuknak 5. Lászlót, amint Frigyes szabadon engedi, de addig is választottak 7 főkapitányt az ország élére, akik közül a törökverő volt az egyik. Ám 5. László nem tért Magyarországra, így 1446-ban a Rákosmezején az ország legnagyobb birtokosát és legnépszerűbb alakját, nevezetesen Hunyadi Jánost megválasztották hazánk kormányzójának. Ugyan szűkebb jogkörei voltak, mint egy királynak, de az ország első emberévé lépett elő. Hunyadi katonáival visszaszorította a garázdálkodó Cilleit és Frigyest, utóbbitól visszaszerezte Győr városát, de végleg egyikükkel sem tudott leszámolni. Giskra ellen is vezetett hadjáratot, de a huszita vezérrel nem bírt. Hatalmát így nem tudta kiterjeszteni az ország egészére. Eközben 1447-ben egy villámhadjárat során bosszút állt az őt nemrég foglyulejtő havasalföldi vajdán. Vlad Drakult kivégeztette, és saját hívét ültette a fejedelemség trónjára. A kormányzó 1448-ban ismét a török ellen fordult, és szövetséget kötött Kasztrióta György albán fejedelemmel, ismertebb nevén Skanderbéggel. Maga mellett tudhatta az új havasalföldi vajdát is. Brankovics, szerb despota, segítséget ígért, végül a törökök oldalára állt, és elzárta az albán hadakat a magyaroktól. Így Hunyadi ismét magára maradt a törökök ellen. Sőt, az oláhok a túlerőt észlelve karcsapás nélkül egyszerűen faképnél hagyták a csatatéren. A 3 napig tartó küzdelem óriási áldozatokat követelt a magyaroktól. Ráadásul a kormányzó hazafelé tartva Brankovics fogságába esett. A váltságdíjat alaposan megszámították. 100 000 arany. Egyes magyarországi birtokok visszaadása Brankovicsnak, továbbá Hunyadi fiának, Lászlónak el kellett jegyeznie a despota unokáját, Cillei Erzsébetet. A rigómezei vereség után Hunyadi tudomásul vette, hogy európai segítségre hiába vár. Anélkül pedig az óriási túlerőben lévő oszmánokkal szemben nem szabadíthatja fel a Balkánt. Ezért a határok védelmére rendezkedett be, és igyekezett helyreállítani az ország egységét. Noha újabb várakat és birtokokat szerzett felvidéken, Pozsony, Nagyszombat, Szakolca, az 5. László mellett hűségesen kitartó huszita zsoldos vezért, Giskrát nem tudta térdre kényszeríteni. A Losonc melletti Szentkirály ostrománál 1451-ben vereséget szenvedett tőle. A következő évben a cserendek és saját szövetségese, Cillei Urrik fellázadtak Frigyes ellen, és 5. László kiadatását követelték tőle. Frigyes ki is adta a fiút Cilleinek, de a szent korona nélkül. A 13 esztendős király egyelőre nem jött Magyarországra, de szabadulása békét hozott Giskrával a felvidéken, és jól lehet, Hunyadinak le kellett mondania a kormányzóságról, valójában továbbra is ő maradt a Magyar Királyság első embere. Kinevezték az ország főkapitányának, az udvartartás költségein túl ő kezelte a királyi jövedelmeket, valamint Beszterce örökös grófi címével látták el.